barátomat följátszuk, igen, megszállta őt a ihlet, és kölcsönadom neki a aranynyaklánccomat, hogy egy kicsikét férfinak érezze magát. Tedd, drága gyermekem, a aranynyakláncot a nyakadba. Úgy. Mit? No, dobre, nech sa páči. Môj kamarát teraz prepožičia si čo? Reťazočok, áno, zlatý reťaz, jasne, dá si to do krku a skúsi sa s tým vyťahnuť na hrazde. Na BFC hrazde, nech sa páči, BFC hrazda, približuje sa ku hrazde, nech sa páči. Vylez, to je ono, a vyťahni sa, tak, to je ono. Teraz pusti sa dole, pomaličky, tak, to je ono, výborne, s reťazkou, ez az. Úgy, a BFC piercing, ez való a férfinak. Így, ilyen piercing a férfinak. Úgy, csináld, nekem ne játszogass, gyerünk gyorsan. Úgy, még egyszer, mutasd meg. Ez az, hogy kemény férfi vagy. Úgy, tak si nejaký tvrdý chlap, nie? Kurník. No, nie do ucha treba dať piercing, ale do krku, to je ono. Jak elegantne vyzerá. Nagyon szépen néző ki, fiam. Ez az, így. A melegek a fülükbe rakják. A buzik meg a melegek, de a Lacika hova rakja? A nyakába. Vannak nagyobb láncocskák is, persze. Majd sorba szedi az összes aranyláncunkat, így van, ugye? Na, to zase ma takú váhu, že to ani nezodvihneš. Nevadí, vyrastie, žaj na to. Megnyősz arra is, fiam.